Ki ne emlékezne arra a mozira, amely igazi nyomot hagyott a magyar filmgyártásban. Az Easy Rider öcsém, Lali király és Sanyi említésére mindenki egyből az Üvegtigrisre gondol. Király, Sanyi! Sanyi a király! Az Üvegtigris 6 barát pár eseménytelen napjának története. Itt van például Lali, az amerikamániás büfés, aki az Üvegtigris nevű rozoga útszéli büfékocsi tulajdonosa. Aztán Gaben, az autónepper, Róka, a pitiáner csencselő, Sanyi, a félnótás hajléktalan, Csoki, aki mindig arról szövegel, hogy majd szerez pénzt és elmegy Amerikába, és Cingár, aki a többiek idegeit nem kímélve szaxofonozik. Számos, átlagosnak nem nevezhető ember, akiket a büfé köt össze. De vajon a nézők számára is ekkora jelentősége van annak a lerobbant lakóautónak? 10 emberből 9 biztos, hogy megemlíti, ha arról kérdezzük, mi jut eszébe az Üvegtigris szó hallatán. Azt azonban kevesen tudják, hogy az Üvegtigris létezik. Mi van? Az Üvegtigris az egy magyar film, 2 része is volt, és nagyon régen láttam már, de egy bódé volt benne, arra nagyon emlékszem, ezért jellegzetes volt. Nekem a büfé jut az eszembe, de nem az a büfé, ami a filmben volt, hanem ami a Rádai utcának a végében van Budapesten, mert hogy ott laktam még körülbelül pár évet, és akkor sokat ettünk ott, és nagyon rossz volt a strapacskájuk. Szerinted az Üvegtigris az egy működő büfé, vagy csak egy díszlet? Szerintem egyáltalán nem létezik, mert hogy miért létezne, igazából tökre hülyeség lenne egy olyan büfét fenntartani. Biztos, hogy nem, ez valami kellék lehet, ami most valahol porosodik. Az országban számos Üvegtigrisre több-kevesebb sikerrel hasonlítani akaró hely van, sőt még létezik Fapuma elnevezésű büfé is, az eredetit mégsem lehet pótolni. Nem is kell, hiszen stábunk utána járt, és megtudtuk, a Tigris létezik. Elindultunk hát, és megkerestük a nagybetűs büfét. Vitt a vérem a régi útra, előkerült még egy-két jó barát. A kocsmák szembe jöttek sorra, és mi jól elláttuk a józanság baját. Budapesttől alig 25 kilométerre, Pilis Csaba és Tények között félúton, a Garancsi tó partján bukkantunk rá a büfékocsira. Bár forgatásunk idején zárva találtuk, az ablakon található ét és itallap mindenképpen arról tanúskodott, hogy a büfé üzemel. Én mondom, dobd el, hagyj el, verj el, pazarolj el. Félteni nincs itt, baby, rossz pénz sosem észel. Azt mondom, dobd el, hagyj el, verj el, pazarolj el. Azt mondod, mindegy, baby, rossz pénz sosem észel. Nem messze az amerikai zászlóval díszített parányi lakókocsitól van azonban egy másik tigris. Az első résszel együtt épült a panzió, akkor le is kellett állítani az építkezést, mert csendre volt szükség a forgatáshoz, de a második részben már kihasználtuk az itt lévőséget, itt szálltak meg a színészek, itt volt a sminkelés, a fodrászat, az evészivászat. Az Üvegtigris étterem és panzió üzletvezetője fényderített arra a titokra is, hogyan került a Garancsi tó partjára Lali király életének szemefénye. A producerek erre sétáltak, és nagyon megtetszett nekik ez a terület. Ugye itt áll egy kis tó, és nagyon szép volt. És ők úgy döntöttek, hogy erre a helyszínre írnak egy forgatókönyvet, amiből ez lett, tehát az Üvegtigris. Ezt ők hozták ide, és az étterem tulajdonosával annyira jó barátságba lettek, hogy a második rész forgatása után nekünk ajándékozták a büfékocsit és a kizárólagos névhasználatot. Ez működik is, mint valódi büfé. Nyáron többet van nyitva, mert akkor ugye sok iskolás jön ide, meg motoros, és akkor van értelme kinyitni. Itt állok az Üvegtigris büfé előtt, és hogy a feliratok mutatják, a hely a film megjelenése óta igazi zarándok helyé vált. Bár most sem Lalival, sem Sanyival, sem a csacsikkal nem találkozhatunk, sőt a hóesés miatt maga a hely sem hasonlít a filmben megszokotthoz, maga a tigris az eredeti és a hamisítatlan. És ami a legfontosabb, az itallapról a bubis ásványvíz sem hiányozhat. A Kos TV-t Tényéről Kis Anett tudósította.